Miron Zelina az önmegvalósítás segítő, biztonságos, megfelelő légkörrel rendelkező iskoláról beszélt. A professzor szerint fontos a diákok egyéniségének akceptálása, viszont teljesíteniük is kell, és meg kell tanítani őket gondolkodni. V prvom rade potrebujú školy nový obsah, že čo majú učiť a na to nastaviť samozrejme dobré metódy moderné, ktoré aktivizujú, ktoré učia tvorivosti. Čiže obrátiť tú kurikulárnu reformu z metód organizácia prostriedkov a sústrediť sa na obsah. Ale obsah nie je možné vytvoriť bez toho, aby sme mali učiteľa, ktorý to chápe a ktorý to robí. Andrea Olejníková, a szervező Dunaszerdahelyi középiskola vezetője beszámolt egy olyan eszközről, amely a diákok és a tanárok mentális egészségét vizsgálja az alap- és középiskolákban. Az érték esetleges változása segítséget nyújt a munkában. Tieto merania jednoznačne ukazujú pravdivý stav toho, ako sa deti v tej škole cítia. Napríklad dokáže odhaliť, či sa dieťa cíti vylúčené z kolektívu alebo prijímané kolektívom. Či dieťa proste má tú odolnosť, či vie čeliť problémov, či vie ako riešiť problémy, či vie s kým riešiť problémy. Proste rôzne parametre, z ktorých sa skladá ten multidimenzionálny model toho well-beingu, toho duševného zdravia žiakov aj učiteľov. A rendezvényen eszmecsere alakult ki arról, hogy a szlovákiai iskolákban milyen legyen a biztonságos és támogató oktatási környezet. A cél, hogy ne egy-egy erőszakos cselekmény után kelljen hozni intézkedéseket, hanem a megelőzésre helyezzék a hangsúlyt.